Sziasztok, én Forzor vagyok, és ma meg fogom nektek mutatni, hogy hogyan tudsz egy 3x3-as Rubik kockát készíteni papírból. Papírból már csináltam Rubik kockát, lehet, hogy láttad, ez egy 2x2-es Rubik kocka volt, és nem igazán volt használható. Remélem, hogy ez most sokkal jobb lesz. Ezt a videót fogom követni, mert nem bízok magamban, hogy én ezt itt magamtól ki tudom találni, hogy hogyan kell egy ilyet összehozni. A linket majd hozzá lerakom a leírásba, hogyha valami nem érthető az enyémből, akkor nézzétek meg onnan. Én ilyen kartonpapírt használtam hozzá, viszont akár használhatok színes kartonpapírt is, és akkor majd nem kell a matricázással szórakozni. A linket majd lerakom a leírásba, ahonnan tudsz olcsón színes ilyen kartonpapírt szerezni. Itt vannak, meg vannak a papírok, úgyhogy már csak annyi dolgom lesz, hogy egyesével így kicsit kivágom őket, ráragasztom, ilyen vastag a papír, ezeket így egyesével kivágom, mind a nagyjából 200 elemet, úgyhogy szerintem kezdjünk neki. És akkor ugye a kivágással kezdem, és ezt fogom ráragasztani majd a fekete kartonpapírra. Bár lehet jobb lett volna, hogyha rögtön a kartonra nyomtatom ki, és akkor nem kellett volna így pluszban dolgozni, de ez most már igazából mindegy. Azt azért el kell nektek mondjam, hogy ez nekem nagyjából úgy 7 órába telt megcsinálni, úgyhogy ha ti is ezt meg szeretnétek csinálni, akkor szálljatok rá egy kicsi időt. A kivágáshoz pedig, hogyha még kiskorú vagy, akkor kérj szülői vagy nagykorú felügyeletet, na, hogy elvágd magad is, valami bajod legyen. A készítéshez tudom ajánlani, hogy mondjuk hallgassatok valami hangos könyvet, vagy podcastot, vagy valamit, mert elég unalmas tud lenni, hogyha csak csöndben vágdosol. Azt nem ajánlom, hogy filmet vagy sorozatot nézzetek, mert elég nehéz egyszerre nézni is, meg vágni, meg ilyenek. A videóban, ahonnan ezt néztem, ott láttam, és ezért én is megcsináltam, hogy egy fekete filccel befestettem a papírok egy részének a szílét, és így amikor kész lesz a kocka, nem fog látszódni a fehér része. És most, hogy megvan mind a sok-sok darab, most már jöhet is a behajtás. Sajnos ehhez nincs ilyen behajtókám, amit a videóban használtak, úgyhogy nem tudom, majd kitalálok valamit. És sikerült is pár dolgot kitaláljak hozzá. Egyrészt használtam vonalzót, meg ilyen körönvágó csipesz, vagy mi a neve, valamint még ilyen kisebb csipeszt is ezekhez a pici részekhez. Úgyhogy ha nektek sincsen ilyen behajtókátok, akkor biztos ti is találtok valamit, amivel szépen pontosan be lehet hajtani. És akkor itt van az összes darab, amit használni fogunk, csak ugye az összeset meg kell. Egyrészt itt van ez lesz a sarokelem, és ez jön hozzám. Ez itt az élelem, ehhez kapcsolódik ez. Ez itt a középső elem, és itt van, ezekkel lesz majd összerakva a belső mechanikája. De nézzük is meg, hogy hogyan kell összeragasztani. Ez az első kocka, ez viszonylag egyszerű. Itt csak beragasztozzuk ezeket a részeket, ahhoz, hogy biztosan, illetve jobban összeragadjanak. Én ilyen kicsit csipeszt használtam, ezzel így szépen így összenyomtam, kicsit hagytam, hogy itt megszáradjon, és így csináltam meg. Ez az elem így fog összejönni. Így. Itt ennél először ezt a kicsi részt ragasztottam ide erre. Ezt is ugyanúgy kicsi csipesszel ide fogtam. Ne kelljen itt kézzel tartani, és nehogy nagyon ragasztós legyek. És ha ez megvan, akkor ezt pedig így fogjuk majd csinálni. Ez így fog állni. Körülbelül. Ez is viszonylag egyértelmű, egyrészt így behajtjuk, majd ezt így fel, így ide le, és így, nagyjából ez így fog állni. És ennél figyeljünk arra, hogy itt a felső részét, a lyuk, ahol középen ilyen lyuk van, azt a részét megcsináljuk, illetve így összeragasztjuk így, viszont ezt a felső részét ne ragasszuk össze, mivel itt ez majd később lesz, ide fogjuk betenni ezeket a különböző darabokat majd. És itt van még ez a darab, ennél azt kell csinálni, hogy így megfogjuk, és így elkezdjük így behajtani. Viszont nem nagyon ilyen szorosra, nagyjából akkorára, hogy ebbe így jól benne legyen kényelmesen. És arra is figyeljünk, hogy ezek a kicsi szálak ne legyenek így behajlítva, hanem így kint legyenek. Körülbelül így. És ezt pedig itt ragasszuk így össze. És itt van még ez a kisebb kocka, ez lesz magának az egésznek a
közepe, ezt is ugyanígy kell összehajtani, és erre fognak ráilleszkedni majd ezek az elemek. Így. A ragasztáshoz később, miután már egyszer tiszta ragasztós lett a kezem, eszembe jutott, hogy akár vehetnék fel kesztyűt is, és vettem, viszont közben szétszakadt, és még így is tiszta ragasztós lettem, úgyhogy ez szívás volt. És hogyha megvannak, akkor egymásra is rakhatjuk az elemeket. Egyrészt itt van ez és ez, ezt így kell majd összeragasztani. Így. És itt van ez is. Ez pedig majd így kell. És akkor ezzel meg is leszünk nagyjából. És akkor most el is kezdhetjük felépíteni. Egyrészt megfogjuk ezt a ilyen kicsi táskát, bele dugjuk ide, és beletesszük ezt a lyukasat, megfogjuk ezt az egyik ilyen hosszú csíkot, ezt most így fel kell tekerni, annyira, hogy ez itt beleférjen. Erre jön rá ez, és be is lehet csukni. És ezt csináljuk meg a többinél is, kivéve egynél, annál még maradjon ki. És akkor kezdjük is el valahogy összetenni, és reménykedjük abba, hogy mindent kell, vagy jól csináltunk, különben több órányi szenvedés fog kirepülni az asztalon. Az nem segít amúgy, hogy néhány ilyen hosszúkás element ferdén van itt, de majd meglátjuk. Ezt nem értem, hogyha felemelem, szétesik darabokra. Fogalmam sincs, hogy mi kéne összetartsa. Lehet, hogy olyan szorosra kellett volna ezt a papírt tenni. És kész is van, így áll nagyjából így egybe. Az utolsó lépés a matricázás, ez sajnos nekem sikerült elrontanom, ugyanis rossz sorrendbe raktam a matricákat. Így kicsit furán néz ki, de hát így jártam. És akkor készen is van, meg is csináltam, hát sajnos nem lett olyan jó, mint ahogyan szerettem volna. Legalábbis jól néz ki, illetve a matricázás legalább az nagyon szép lett szerintem. Viszont a többi is csak így messziről kb. De forgatni nem lehet. Lehet, hogy nem volt teljesen pontos a ragasztás, erre majd figyeljetek, hogyha ti csináljátok, illetve ja, igen, szerintem valószínűleg a ragasztással volt a baj. Hát ez szomorú, de így dísznek jól néz ki, addig, ameddig nem jön valaki és kezdi el forgatni, mert akkor darabokba lesz és nehéz lesz összetedni. Viszont én bízok abban, hogy te sokkal jobban meg tudod ezt csinálni, és hogyha van kedved és megcsinálod, akkor akár ki is posztolhatod Instagramra, és hogyha megtaggelsz engem, vagy elküldöd e-mailbe a forzorofficial@gmail.com-ra, akkor ezeket én megnézem, és hogyha összegyűl egy néhány, akkor egy videóban bemutatom, hogy ti miket csináltatok, mert biztos, hogy az enyémnél jobb lesz. Ja. Hogyha élvezted ezt a videót, akkor nyomj rá egy lájkot, és hogyha szereted ezeket az ilyen barkácsolós videóimat, akkor akár fel is iratkozhatsz, és lehet, hogy megpróbálom ezt majd még egyszer később. Most nem, mert most egyenlőre elegem van a papírokból, meg ilyen mindenből, meg hogy ragasztós a kezem folyton, viszont majd megcsinálom. Szerintem. Igen, megcsinálom. Jól. Működőre. De majd akkor találkozunk legközelebb. Sziasztok!